Éjszaka kijött az ügyészség, felmérte a helyszínt és fényképeket készített. A kivizsgáló parlamenti bizottság felmérte a politikai pártok székházában a károkat, amiket az ostromlók okoztak. A mérleg hétfő este az RMDSZ székház ostromának következtében a klinika sürgősségi osztályára 30-nál több sebesült került fel. Ezek közül 7-et bent tartottak. A sebesültek mind magyarok voltak, egy petelei román fiatalember kivételével, akit azért vertek meg a románok, mert magyarnak hitték. Nincs pontos adat arra vonatkozólag, hogy ezeken kívül hány magyar embert vertek meg aznap a városi randalírozások alkalmával, hiszen sokan nem jelentkeztek a klinikán. Feltevődik a kérdés, kik azok, akik teljesen ismeretlen embereket, köztük idős, őszhajú férfiakat és nőket bántalmaznak? A legsúlyosabb sebesült Sütő András Herder-díjas író volt. Engem olyan 10 óra körül hívtak be, mert nem én voltam az ügyeletes, és közölték, hogy sebesültek érkeztek, és Sütő Andrást ott találtam akkor a sebészeti osztályon, ahol éppen az összevarrása történt a homlokon ejtett sebnek. Elkészültek a röntgenképek, utána minden szakorvos behívtak, akik leellenőrizték azt, hogy milyen elváltozások vannak a fejsérülésen kívül. A fő sérülést a bal szemen láttuk, nagyon nehezen lehetett kinyitni, mert teljesen bevérzett az egész orbita, de azt lehetett látni erőltetve, hogy az egész szemgolyó bevérzett. Eltört több bordája, a bal karja súlyos zúzódást szenvedett, mindkét szeme bevérzett, de sikerült megmenteni az életét. Fél szemére viszont örökre megvakult. Szemészeti klinikáról összegyűjtögették az én személyzeti kezelésem iratait. A sajtóban megjelent igazolások szerint nekem már nem volt épp bal szemem hónapokkal korábban is. Sütő András avea problema aceea cu ochiul mai de mult, de vreun an și ceva. Deci nu aruncați pe noi lucrul ăsta. Sütő Andrást másnap 20-án hajnalban katonai repülőgép a bukaresti katonai kórházba szállította. Ugyanazzal a géppel ment Ioan Zsudea is, akit Iliescu rendelt fel Bukarestbe. Sütő Andrást Bukarestben 2 magyar orvos is megvizsgálta, a magyar katonai attasé jelenlétében. Véglegessé vált a diagnózis, hogy a bal szemét el kell távolítani. Elszállították a repülőtérre, ahonnan feleségével együtt Budapestre vitték. Óhatatlanul feltevődik a kérdés, miért pont Sütő András? Budapest, 1990. március 19. Mialatt Marosvásárhelyen a román parasztok rátámadtak a város magyar lakóira, Budapesten, a kormány vendégházában magyar-román baráti találkozó zajlott, magyar és román értelmiségiek, irodalmárok és tudósok részvételével. Az első magyar-román értelmiségi találkozó védnöke Horn Gyula, magyar külügyminiszter volt. Célja, hogy magyarok és románok dialógust folytassanak a történelmi megbékélés érdekében. A forradalom után felmerült kérdéseket, a sajtó szerepét, a román-magyar közeledést, a megbékélés lehetséges módjait tárgyalták. A megbeszélésen jelen volt Gabriel Liceanu, Mircea Dinescu, Ioan Alexandru, Smaranda Enache, Tamás Gáspár Miklós, Kányádi Sándor, Domokos Géza, Markó Béla, Bodor Pál, Csóri Sándor. A találkozó résztvevői délután értesültek a Marosvásárhelyen kirobbant zavargásokról. Marosvásárhelyen ülésező RMDSZ vezetést megtámadták. A
támadók környező falvakból, egészen pontosan Régen és Görgény falvakból, információink szerint baltákkal és vasvillákkal fölfegyverkezve rájuk törték az ajtót, és az RMDSZ helyi vezetése egy 8-10 fő a padlásra szorult föl. Azok, akik Sütő Andrást személyesen is ismerik, azt tudom mondani, hogy egyenlőre a holléte bizonytalan, ugyanis ő is részt vett ezen a tanácskozáson. Elképzelhető, hogy neki a hátsó kijáraton az eseményt biztosító egy rendőrautóval sikerült valamilyen módon elmenni a helyszínről, de ezt nem tudom pontosan. Domokos Géza javaslatára a résztvevők egy közös nyilatkozatot adtak ki. Mi magyarországi és romániai értelmiségiek, akik 1990. március 19-én és 20-án találkoztunk Budapesten, hogy őszinte párbeszédet folytatva megpróbáljuk végre természetessé és normálissá tenni a népeink közötti kapcsolatokat. Aggodalommal értesültünk a március 19-én Marosvásárhelyen történt erőszakos és felelőtlen cselekedetekről, amelyek megrontják a nemzetiségek kapcsolatait, megzavarják az erdélyi románok és magyarok békés együttélését, és ezzel meggátolják és kompromitálhatják a romániai társadalom demokratizálódási folyamatát. Az ilyen cselekmények veszélyeztetik Románia beilleszkedését a mai és a holnapi Európába. Megdöbbenéssel és felháborodással értesültünk arról, hogy Sütő Andrást, a kiváló írót, aki már a múlt rendszerben is megszenvedett méltóságteljes és bátor magatartása miatt most magyar testvéreivel együtt ismét bántalmazták olyan személyek és csoportok, amelyek nem fogták fel, hogy az etnikumok közötti párbeszédben érvekre van szükség, nem erőszakra. Hisszük és valljuk, hogy minden kormány kötelessége óvni és oltalmazni állampolgárai életét, valamint az egyéni és kollektív jogokat. Valójában mit is tett a rendőrség, a katonaság, a román kormány? Az RMDSZ székháza, a törvényszék és a börtön szomszédságában van, 230 méterre a városi és a megyei rendőrségtől, illetve a Marosvásárhelyen akkor még aktív Securitate épületétől. Az ostrom állapot délután 4 órától este 10-ig tartott. Egy március 1-től érvényben levő törvényerejű rendelet bűnténynek minősíti a politikai pártok székházába való erőszakos behatolást, és rendkívül szigorúan bünteti. Marosvásárhelyen 3 katonai kaszárnya is van, meg egy csendőrkaszárnya. Más helyektől eltérően itt a Securitátét nem oszlatták fel decemberben, tehát a legkevesebb, amit feltételezhetünk róluk, hogy pontosan tudták, kik és mire készülnek március közepe után. A hadsereg mindenhol ott volt. A hadsereg mindent ellenőrzött, és minden információ a birtokában volt. És ha akarja, elmondom, mert nem titok. Én, mint a városi tanács elnöke, nem szüntettem meg a titkosszolgálati szerveket, amelyek